Be van baszva! Mondjad. Szerencsére kell mennem, ugye? Hogy? Szerencsére kell mennem, ugye? Aha, oda kell jönni. Jó, de Miskolcra értem tudtok jönni, amúgy? Miért mész te Miskolcra? Hát, de Debrecenből hogy megyek el oda? Miskolcra van közvetlen járat. De Miskolcon átszállsz, szerintem el tudunk menni lazán. Jól van, oké, és majd Streptóval megbeszélünk. És akkor majd felmegyünk. Hallod? Oké. Sidrakot visszaengeded egy pillanatra ide? Itt vagyok, cica, mi van vele? Gyere, bassz meg! Bassz meg! Hallod? Bassz meg szárazon, ha az este jó volt, ez az! Csiki zsoca! Ez az mindenik be van baszva! Hülye! Ez meg valaki felvételre, komoly! Te is meg vagy baszva! Ez beteg. Atya, úristen. Lucskos pillanat, szét van kurva! Dugolj már el! Egész Hungaric Nights, figyelje! Itt vagyunk most, Monokon, és az a lényeg, hogy ez a monster, ez egy fos. Olyan fos, geci, hallod? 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 És... Hallod, csinálják a bosszok, hogy állnak egy helyben, mint a faszom, he? Mi ez a long? Szia, hogy mi a faszom, he? Hallod? Bence. Ez a Hungaric Nights, ez átjött a fixre. A fixen egy kurva bug nincsen, érted? A bosszok feleznek, hogy fú, már folyik a nyáron. Az bosszok feleznek, hogy minden, az fú, átjönnétek. Megimádnátok rendesen, de! Te is, hogy ki vagy? Drex? Vagy ki a faszom? Vagy Solari? Solari, te gyere át, te rasztoltúid! Figyelj, ne rögjél, ne rögjél! Ne rögjél! Hanem fogod, azt átjössz, érted? Ez nem kérdés, ez fáradsz, basszony! Kell vagy. Hát cseki, figyelj már! Lesz ez fú, bebaszunk el! Fú! Én megyek jövő héten. Átfele, hát kibátik baszni! Nincs 2v2, nem beszélek magammal! Most Sziszale! Vagy ki vagy? Ki vagy te Sziszale? Nincs is itt Sziszale? Actually, resume, vagy ki... Cseki, Hiszel meg, ne szólalj, tényleg. Solari, te Solari, figyelj ide! Mondjad! Mit akarsz? Mondd el, mit akarsz nekem mondani. Hangosítsuk fel a hangolat! Mi? Kocsmába a tévén lehangosít, háttérszal lezár. Most Solari beszél. Mondjad, cica. Mi? Mondd meg neki. Adjad neki, mondd meg, gyere. Mit hiszáltam Bence? Mit hittál? Hát figyelj már a Solari. Erősített. Olyan kínai román cigány kurva képed, hogy valami elképesztő. Ez mi ez? Naruto vagy mi a faszom? Ez Naruto. Isten. Naruto! Figyelj! User disconnected from your channel.